Megint itt vagyunk ebben a játékban. Nagyon sokat változott már ez a játék. Mondjuk, azt mondom. Hát itt ez a dolog, pálya, minden van. De még bejött egy új pálya is, amit nem tudok megmutatni. Ez nem tudom, hogy miért van itt. De már nagyon sokat változott a telefonom, úgyhogy ez a kettő dolog lett a telefonomon. Ez a pisztoly, nem tudom, még ezt én építettem, meg ez az automata lámi pisztoly. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ez jó. Bejött a helikopter is. Mit lehet irányítani. De ugyanúgy, mint a hotel. És hát akkor irányítani bárhogy. Látjátok, nagyon jó. Működik, lehet lesz. Azért elkapottam. Ez felrobbant. Jó, de attól építsünk. Hát akkor tudjátok, bejött vágás, ilyen alvilagadós, ajtó, kamera, tévé, kamera, meg valami videó, úrak, tudom mi ez, írás, nem tudom mi a neve, írás tévé, szerintem ez a neve, valami Next TV. Well, tudjátok, bejött a dragon gyümölcs, nem tudom. Jó, sárkány gyümölcs! Jó. És tudjátok, bejött a villámkard. A villám... nyitom! Kell próbáljuk csak. Bum! Vilám! Láttátok? Bejött a szurik, vagy nem is jöttek be. Vagy nem is Halloweenkor jött be. Nem ekkor, hogy tudjátok, nézzétek. Ezek itt vannak, lehet őket szerelni, minden. Itt van, hogy Open Lobby. Jó. És lehet állítani a méretét. Ez vicces lesz. Na, miért nem szín? Olyan, nézzük csak hogy itt lehet valamit tenni, de... Tudjátok, hát skin, nem tudom mi az. Hát, akkor építsünk valamit. Építsünk, mit is? Akkor inkább ne építsünk. Mindjárt mutatok valamit. Itt egy ember, hogyha felemeljük, lestoppoljuk az időt, és ez vicces lesz. Itt a rugóker, miért, és hogyha hátrahúzzuk, így attól csinálok egy csúszdét. Tudjátok, hogy mi az, amivel ki lehet rúdni kavicsokat. Na most egy ilyet fogok kirúdni. Ilyet. Látjátok? Oda kattintok. Jaj. Így ide egy ilyen. Hozzá. Így. És így ide teszünk egy ilyen, ugyanúgy, és
ezt beragasz, jó, így, és akkor meg ez, így. Akkor meg és átrahúzzuk, hogy itt, így, nem. Baby. Így. Reklám. Nem szeretem, amikor videózok is közben reklám van. Bocsi, ezt nem akartam. És itt a csúsznék, ez nagyon viccesen játszik. Ezt megfogjuk. Ahogy kell ezt megfogni? Sikerült. Bla. Így, és akkor meg lehet megfogni. Jaj, éves. Dude. Ó, sikerült. Így, és ide tesszük azt, és nézzük lassított felvételre. Hát az nem sikerült. De attól csináljunk egy lámpa velünk. Nem. Itt egyszer csináltam egy nagyon gyorsan kijövő, ami ilyen kalapácsot, nézzétek. Bom! Hát ami ilyen fül ki, nem tudom mi az, olyan gyorsan lő, nem is látom. Az a dolog, hogy ő valahol itt változott. Ez valamikor bejött. De ez még régen nem volt. Nincs kólám. Láttad? Na, itt vannak a bomba. Ha összeset felrobbantjuk egyszerre, az nagyon vicces lesz. Így. Lúk. Azzal meg ilyen valami kék lúk. Nem is tudom, mi a neve. Ilyen hordó, golyóhordó. Hát ez a bomba is jó. De jó, ennyi van. És ezeket mind fel kell robbantani. Jaj. Itt egy bomba, ott is van egy olyan bomba. Úgyhogy az ide nem kell. Na, robbantjuk is. Jó, meghúzzuk azt. És mindenki... Nem bírom. Abba, hát levetni. Mi? Azt nem én voltam, a babám volt. Mi a csoda? Jaj. Embereket, a pénzet. Mi? Ez beírjuk, hogy... Jó? Így, és akkor meg ez mind nagyon meg fog gázni. Yes! Ugrik, hogyha... Ezt láttad? Itt a gyerek. Egy gyerek. Nézd. Az hová ment? Hol van? Itt a második gyerek. Ráesett is. Meghalt. Nagyon szó vagy arra. Mindjárt jövök.
Sziasztok! Itt vagyok már megint a videóba. Jövök! Tudjuk az összes emberkeit. Golyóhadó! Bum! Ó, fogtam. Állj, már megint reklám! Mutatok egy nagyon fontos dolgot, ami annyira szuper, hogy nem tudom elhinni. Nézzétek, ez Halloween-kor jött be. Itt is van. Ezt nem is tudtam, hogy bent van a játékban, nézzétek. Bum. Hová tűnt? Nézzétek. Nem lát. Ott valami denevér van is. Nem látok rajta semmit, hogy elteleportálna, hogy így gyorsan elézélne. Gyorsan így elézélne, azt se látom. De ezt felpörgetjük, végtelen szeretet. Attól ezt megpróbáljuk. Hogy is kell? Így, és akkor vág. És hogyha megpörgetjük, így, nem pörög, nem is pörög. No hát, ez nem pörög. Összebágolt ezeket, de egy nagyon vicces dolgot is mutatok. Azt kell egy ember, így, meghagyjuk attól a lábát, egy, kettő, így ide a kezét, és a másik kezét, itt is, így, és így, és hozzá, így, odahogy itt, ide letesszük, így, és ez, és ez, ezt is el tudjuk hozni, így, és akkor meg, így ráhúzzuk. Az a dolog, hogy ezt az összeset össze kell kötni. De hogyha ezt megcsináltam, még a videónak. Így elfelejtettem fekete szólit adni neki, úgyhogy ma is teszem, majdnem azt mondom, hogy teszem. Így addig benne hagyom, amíg még nem csináljuk meg. Így, hozzá így, és oda a kezét, oda, ezt ide, ezt hogyan ócsukat fele, és akkor meg a fejet, kezét, így, és akkor kell, figyelni kell, és indítsuk el, lassítottál! Hát ezzel mi történik? Nézzétek! Úgy ne viszkedek ide? Hát, apa mondott már megint! Mi történik ezzel a zembelkével? Nézzétek! Hogy? Mi? Megyek vissza. Ennyi. Hát már ezt megcsináltuk, de még egy utolsó nagyon jó feladatot mondtam meg. Ez egy küldemény lesz, egy nem küldemény, hanem teljesítmény. És jó. És ahhoz kell 4 melonnak. 4 melon. Bármennyit rakhattok le, csak ne 3-at, vagy 2-t, vagy 1-et. Mert akkor nem fog működni. Reklám már megint. Igen.
Attól meg hozzá ide rakok kettőt kell a bombám. 2, 3 vagyok, 3. 1, 2, 3. Halljátok a tévét? Szerintem szól a telefonban a tévé is. És ezt fel kell robbantani. Robbantsuk. Húztam ki. Akkor kihúzom. Jó? Na, próbáljuk. Igen, hát ezt akartam megmutatni nektek. Ezt meg lehet szerezni. Na akkor... Várjál, mutatni akarok. Egy nagyon jó játékot. Melon Bucks. Itt is van, de azt most nem akarom megmutatni. Látjátok, ez. Így. De attól megmutatom, milyen videókat csináltam. Régen láttátok még ezt. Itt vagyunk a záromra, de hogy nyomjatok lájkot, meg feliratkozás, meg nem is tudom, írást, hogy írjatok rá. Akkor sziasztok! Majd máskor egy kicsit hosszabb videót fogok csinálni. Sziasztok! Sziasztok!